Egy távoli országban a mély igazságtalanság sok életet beárnyékolt. Egy bátor fiatal ügyvéd, Nelson, látta, ahogy népe az apartheid, a bőrszín alapján embereket elválasztó szabályok alatt szenved. Monumentális döntés előtt állt, hallgatni vagy harcolni az igazságért, mindent kockáztatva. Nelson a harcot választotta, erőteljesen fellépve az igazságtalan törvények ellen. Együtt kell kiállnunk a szabadságért, jelentette ki, reményt gyújtva. Szavai a hatalmon lévőkből is haragot váltottak ki. Nem sokára letartóztatták, és hosszú börtönbüntetésre ítélték. Készen állok meghalni ezért az ügyért, mondta bátran, elfogadva sorsát. Számtalan éven át egy kis, elszigetelt börtöncellában raboskodott. Nap mint nap próbára tették elszántságát, és kétségek is felmerülhettek. Ám soha nem tért el az igazságos világról szőtt álmától, rácsok mögül is inspirálva másokat. Még egy kis veteményes kertet is művelt, az állandó remény csendes jelképét. Évtizedek teltek el, és a világ figyelte mélyreható küzdelmét. Globális vezetők követelték szabadon bocsátását, és a börtönkapuk végül kinyíltak. Nelson, idősödve, de erőt sugározva, egy nemzet szívből jövő éhenzése közepette lépett ki. A megbocsátást választotta a keserűség helyett, és vizionárius vezetővé vált. Országát a békéhez vezetve soha nem bánta meg az igazságosságért való bátor kiállását. Ez azt tanítja nekünk, hogy ha jótékony és erős döntést hozunk, soha ne bánjuk meg. Ha Nelson Mandela útja inspirált téged, iratkozz fel a Hungarian Repo csatornára további legendás történetekért. Lájkold, ha ma alkalmazni fogod ezt a leckét, és kommenteld, melyik híres történetet osszuk meg legközelebb.